Sziasztok! Itt a karácsonyi vásáros vlogok után gondoltam, hogy megcsinálom az egyik legnagyobb klasszikust, és ez pedig a paradicsomos húsgombóc. Ez a lányaimnak az egyik kedvence a bolonyai spagetti mellett, és mindig a legnagyobb örömmel fogyasztják ezt. Nagyon egyszerű, nagyon könnyű elkészíteni, és nagyon finom. Majd mondom, hogy hol lehet máshogy csinálni, mert szerintem többféleképpen készíti ezt mindenki. Na most nem sorolom fel a hozzávalókat, mert látni fogjátok a videó végén, ugye minden egyes főzős videómnak a végén ott lesz a recept angolul és magyarul is, illetve a videó alatt is beszoktam linkelni ezt a receptet. Én most két darab vagy két csomag félkilós húst raktam bele, de semmi baj, hogyha ti 60 dekásat vesztek, és az 1,2 kiló, vagy 450 grammosat, teljesen mindegy, nem baj, hogyha kevesebb vagy több a hús egy picivel, tök mindegy, igazából a recept tekintetében nem fogja elvinni az ízét. A 2 darab tojásnak csináltam egy pici kis fészket, abba raktam bele a 2 tojást, a fehérjét is és a sárgáját, és elkezdem fűszerezni, só, bors és piros paprika fog rámenni. Ahogy szeretitek, a sósabb szájúak vagytok, mint mi, akkor több sót raktok bele, hogyha fűszeresebben szeretitek, akkor több borsot, ahogy nektek jól esik. Jó, én is most ezt csinálom. A só és a bors után jöhet majd a fűszerkömény, őrölt fűszerköményt fogok belerakni. Na jöhet akkor a piros paprika, nem kell hozzá sok, hiszen nem fasírtot csinálunk, én 2 táskanállal raktam bele. Csak az íze kedvéért, meg hogy ne legyen majd annyira kis sápadt ez a hús, amikor megfőzzük, de igazából úgy is megy a paradicsom szószba. Na és akkor jöjjön az, ahogy mi csináljuk ezt. Ez 10 evőkanál rizs, amit most láttok. Én ezt szárazon raktam bele, van, aki ezt úgy szokta csinálni, hogy előfőzi a rizst, és úgy teszi hozzá a húshoz, egészen más lesz az állaga meg az íze, mi mindig szárazon nyersen rakjuk bele, és majd úgyis ki fogjuk főzni a húst. Most aprítottam a kedvenc kis gépemmel ugye a fokhagymát hozzá, és akkor nincsen más dolog, mint ezt összekeverni. Tehát ugye só, bors, köménymag, piros paprika és szárazon a rizs. A rizs is egy olyan dolog, hogy hogyha picit több húst raktok bele, akkor nem 10 evőkanállal raktok bele, hanem 12 evőkanállal. Ezt fogjátok látni a húsba, hogy elbírja még a rizst, vagy nem, nem kell bele olyan hihetetlen mennyiségű rizs, de azért ő fogja ezt összefogni. Utána ilyen pici golyókat gyúrtok, azért az én golyóim nem lettek annyira picikék, ez is ízlés kérdése. Na akkor csináljuk meg hozzá ezt a paradicsom mártást, vagy paradicsom öntetet. Egy pici olajat megmelegítettem, és egy fej hagymát apróra vágtam ugye a szokásos géppemmel, látjátok milyen apró. Ez jó, hogyha ebben a szószban nincsenek nagyobb darabok, ha igen, akkor szerintem érdemes turmixolni majd a végén a szószt. Egy nagyon picit megdísztelem, ugye nem kell barnára pirítani, és hozzárakom a lisztet. A liszt egyébként 3 evőkanál liszt, és elkezdjük ezt elkeverni. Anyukám esküszik erre a kütyüvel, most ezt egyébként ő keveri, mert hogy szerinte ezzel a legjobb csomómentesre keverni. Én biztos, hogy egy ilyen sima habverőszerűséggel kevertem volna, de egyébként igaza van, tényleg jó. És nagyon fontos info, hogy közben ragjatok fel egy jó nagy lábosba vizet forni. Jó, ez majd kelleni fog a gombóchoz, hogy tudjatok vele haladni. Na és akkor ugye elérkeztünk ahhoz a részhez, amikor a paradicsomlevet beleöntjük az edénybe. Én 2 üveg paradicsomlevet használtam, de egyébként nyugodtan rakhattok bele akár 3-at is. Ez attól függ, hogy mennyi szaftot szeretnétek az ételhez, vagy hány napig, vagy hányan eszitek, vagy hány napig fogjátok majd enni ezt az ételt. Itt alaposan el kell keverni, ugye ezt a paradicsom szószt a benne lévő hagymás lisztes alappal, és hogy egy picit nagyobbra vágtatok a hagymát, akkor lehet, hogy érdemes szerintem itt egyet turmixolni rajta egy botmixerrel, és akkor én nem szeretem, hogy az üvegben marad mindig egy csomó paradicsom, ezért fölöntöttem körülbelül az üveg negyedéig vízzel, összeráztam, és akkor ezt visszaöntöttem magába az edénybe, és akkor nem kell külön vizet hozzáadni. Bármikor egyébként, ha szeretnétek még higítani, mert mondjuk nektek sűrűbb a paradicsomlevetek, akkor ezt vízzel természetesen megtehetitek. Na, és akkor most még elkezdjük ezt fűszerezni, megy hozzá a só, és ebbe porcukrot kell rakni, az se baj, ha kristálycukrot raktok bele, de bizony a paradicsom a sót és a cukrot nagyon szereti, borsot ízlés szerint még érdemes hozzárakni, hogy egy picit fűszeresebb íze legyen, és akkor itt látjátok a porcukrot,
amit én beleraktam ebbe az ételbe. Tényleg a paradicsom és a cukor, a paradicsom és a só az nagyon jó barát. Én egy kanállal raktam bele, de ti kóstoljátok meg a tiéteket, és hogyha úgy ítéletek meg, akkor jobb. Na itt a vizem, ami közben elkezdett forni, és egy tipp, ami nekem most sajnos nem volt itthon, hogyha raktok egy zellergumót ebbe a vízbe, ez egyébként egy sós víz, akkor sokkal, de sokkal finomabb lesz, de nekem most azt hittem, hogy volt itthon zellerem, de nem volt itthon. Na, akkor látjátok, én egymás után belerakom a forró vízbe ezeket a húsgolyókat, és így néz ki, amikor ez megfőtt. A rizs is megfő benne, a hús is megfő benne, én ezért nem szoktam igazából főttem belerakni, meg tényleg egy picit szerintem más lesz a húsnak az íze és az állaga, hogyha utólag főzzük meg. A zelleres vízbe rakjátok, zelleres sós vízbe, akkor még finomabb lesz ez a hús. Hát bocsánat, nekem az most nem volt. Óvatosan vissza kell helyezni, nem ilyen bénán, mint én, csak az egyik kezemben most a kamera van, és a másikkal meg próbálom ezeket a nehéz golyókat visszarakni a paradicsomlébe, amit levettem egyébként most, mert látjátok, elkezdett forni, és nem akartam, hogy az arcomba pattanjon ez a paradicsomos forró lé. Szóval szépen egymás után beraktam az összes golyót, én egy olyan 4-5 percet még hagytam ezt összefőni, ha kell, akkor sózzátok, borsozzátok és cukrozzátok, ez tényleg nagyon nehéz megmondani, hogy mennyit kóstoljátok meg, és látni fogjátok, hogy melyik szolgálja igazából a ti ízléseteket. Így néz ki, nagyon-nagyon finom, és amit mi most nem csináltunk, az pedig az, hogy ezt főtt krumplival szokták tálalni, de ezt most mi magába ettük, nagyon finom, hogyha sima főtt krumplival eszitek. Na, gyorsan fölrakom a receptet is nektek. Itt is van, nincs más dolgotok, mint feliratkozni. Nagyon sokan iratkoztatok fel, nagyon-nagyon szépen köszönöm, még mindig nagyon boldog vagyok, hogy ennyien szeretitek ezeket a videókat, és találkozunk a következőben, ami egy nagyon izgalmas téma lesz. Sziasztok!